Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Már a legelső adásunkban előkerült egy látszólag nem digitalizációs kérdés, a mentális egészség. Ott került elő, hogy miért lettek fontosabbak Covid alatt a sportközpontok. Én ezt most tovább fűzném. Az egészség ugyanis nem csupán annyi, hogy nem vagyok influenzás, ugye? Ahogy a digitális eszközök elterjedtek a munkában és a magánéletben egyaránt, ez új egészségügyi kihívásokat és új lehetőségeket is magával hozott, és hát az az érzésem, hogy a mai adás végére nem is fogjuk olyan távolinak érezni a két témát. Szerinted, Zoli? Biztos, hogy nem. Mégpedig azért, mert hogy önmagában a két téma kapcsolódik. Ha nem vagy egészséges, akkor a mentális részed sem egészséges, és ehhez képest még arról is fogunk beszélni, remélem, hogy a digitalizáció az hogy hat erre az egész munkaszervezésre. Így van. Na most azért azt ezen a ponton el kell, hogy áruljam, hogy mivel egyikünk sem igazán mentális szakember, vagy mentális segítő szakember, ezért ma kiegészültünk itt a stúdióban, a Gödöllői GDL Office podcast stúdiójában velünk együtt ül Molnár Anna Joyfulness Coach, aki megpróbál velünk együtt a mélyre ásni a dolgoknak. Üdvözöllek, Anna! Szia, Anna! Kezdjük egy furcsa kérdéssel. Nektek mi a véleményetek arról, hogy örömet szerezhet-e a digitalizáció, vagy egyáltalán ez a két dolog, hogy digitalizáció, meg olyan egészséges, olyan örömteli érzések, ez kapcsolódik-e egymáshoz? Ha nem, vagy nem csak, akkor még milyen érzések kapcsolódhatnak a digitalizációhoz? A digitalizáció öröm, csak nagyon nehéz rátalálni, hogy hol és mikor válik hozzá. Mert hogy alapértelmezetten mondjuk egy okosórát örömben használsz, de akkor, amikor az okosórád követi minden tevékenységedet, és az más is látja, akkor már nem biztos, hogy örömként éled meg. Pedig digitálisan transformáltál. Anna, te hogy állsz ezzel a dologgal? Hát attól függ, hogy milyen célra és hogy használjuk. Tehát, hogyha például azt figyeljük, hogy mennyi feedbacket kapunk a követőinktől, és a dopamin háztartásunkat mocorogtatjuk, akkor érezhetjük magunkat boldognak vagy örömtelinek attól, hogy csévéljük például az egyik social media felületünket, de ez ugye egy klassz kis önbecsapássá is tud alakulni, és hosszú távon lehet, hogy pont, hogy egy örömteli, vagy hát mi az öröm ellentéte? Boldogtalan állapotot, boldogtalan állapotot fog, igen, eredményezni, hiszen hogyha kevesebb lájkot kaptam, ne értéktelenem vagyok, és akkor itt elindul az önértékelésünknek a hullámoztatása. Viszont önmagában a digitális eszközök szerintem tudnak örömöt kiváltani, hiszen könnyítik az életünket, és az ha már valami könnyebb, akkor az szerintem örömöt tud közvetlen vagy közvetett módon generálni. Uh-huh. És más érzések szerintetek kapcsolódnak hozzá? Mármint? Bármi más eszetekbe jut-e, hogy még azon kívül, amikor mondjuk, gondoljatok arra, amikor mondjuk most a munkánál maradva még egy picit, amikor használtatok valamilyen szoftvert, applikációt, a telefonnal dolgoztatok valamilyen szempontból, akkor még mit éreztetek azon kívül, hogy örömet? Izgatottságot. Nyugalmat. Hiszen egy csomó munkámat mondjuk segítette, könnyítette, eljutatott hozzám olyan információkat, amiket mondjuk régóta kerestem. Tehát úgy meg tudott nyugtatni egy oldalon. Izgatottá is váltam, hiszen újabb és újabb információkat akartam megtudni, és ezért olyan kis kíváncsivá lettem. És bennetek nem váltott ki stresszt? De... Hát, hogy ez a digitalizáció az azért általában egy ilyen nagy, azt tapasztalom, meg azt mondják az igazgatók, a tulajdonosok, akikkel együtt dolgozom, hogy számukra ez baromi nagy stresszt vált ki. Mert valamiért bennük lesz egy ilyen kényszer,
hogy időre kell megcsinálni valamit, hiszen adatokból dolgozunk, adatok kerülnek a rendszerbe, adatok dolgozódnak föl, adatokat kérdezek le, adatokat továbbítok, félelmetesen kezd hangozni, nem? Amikor adat. Főleg, ha látom. De igen, de hogy az egyik oldalon te elemzed is őket, és milyen szép, amikor egy színes dashboardot kapsz. A másik oldalon pedig jön a következő, hogy miért nem nagyobb a teljesítmény. És ebből a szempontból melyikőtök találkozott teljesen széthullott csapattal? Tehát ugye azt olvastam a tanulmányokban, hogy több mint a 43%-a kutatás, és ráadásul nemzetközi kutatás, de 43%-a teljesen kiégett a munkatársaknak. Tehát, és ez a digitalizáció óta egy ilyen kicsit nagyobb hangsúlyt kap. Na, ez egy nagyon jó pont, a stressz után a kiégés. Ezt elteszem egy picit egy fiókba, és elő fogom venni még ma, megígérem. Mindenki elképzelheti magának ezt a fiókot, és tudja, hogy honnan fog előkerülni, és ez nyugalmat fog adni. Viszont most én rázumolnék egy másik részére. Én még hadd mondjak ehhez valamit. Amit Zoli elkezdett a stressz kapcsán, nekem még az eszembe jutott, hogy ez a fear of missing out, hogy úristen, nagy lemaradjak valamiről. Jó, itt egy más jellegű stressz, amit ebben hoztál, de ez is abszolút ott van, hogy úristen, hogy lemaradjak, Jézusom, hogy egy programról ne tudjak, vagy egy információból kimaradjak, tehát abszolút okos stressz, ez így van. Nagyon jó. Pontosan jól átvezet ahhoz, amit akartam kérdezni, hogy szerintem egy új eleme tulajdonképpen ennek a digitalizált munkavégzésnek, ez a hibrid munkavégzésnek hívott dolog, amit talán leginkább úgy lehetne átfogalmazni magyarul, hogy otthoni és irodai egyszerre, vagy egymás mellett munkavégzés. LinkedIn-en hétvégén pont erről ment a sztorizás, hogy a nagy vezetők mennyire nem akarják az otthoni munkavégzés részét. Tehát a LinkedIn-en tolják hétvégén. Tehát, hogy igen. Tehát, hogy értitek ezt az ambivalens dolgot, igen, hogy az egyik oldalon azt olvasom hétvégén. Én is munkamániás vagyok, kiírom magamra. Zoli vagyok, segíthetek, ugye? Tehát, hogy nem, mindegy. Tehát hétvégén arról szólt az összes történet, hogy hogy a hibrid munkavégzéshez tartozó munkavégzésnek az otthoni része, az mennyire akadályozza a munkavégzésnek a munkavégzését otthon. És így nem értettem, hogy de mi a baj? A vezetői mi voltod sérül meg, emiatt az egód, drága testvér, aki írtad, vagy gőzöd nincs a céget folyamatairól, vagy nem látod, hogy milyen teljesítménymutatók mellett kellene, hogy végezzék a kollégák a dolgokat, egyébként mindegy, hogy milyen időintervallumban. Kérdőjel. Ezt most ilyen nem tudom megfogalmazni úgy, hogy kérdésként hangozzon, de azért ez egy masszív kérdés, hogy mit tapasztaltok. Kontroll, kompetencia. Nekem ezek Kompetencia? Hát ugye, hogy elég kompetens vagyok, mint vezető, eléggé átlátom-e a rendszert. Amit én vezetek, amire én vagyok felelős. De a vezetői kompetencia, vagy a munkatársi kompetencia? Mert az egyik az a HR-en is múlik. Tehát erre szeretnék... Hát ugye, mivel a vezetőket hoztad be, ezért a vezetői kompetencia volt az, ami először előjött, meg én ugye sokszor dolgozom vezetőkkel, és ott azért ez elő tud jönni, hogy úristen, nekem kell hoznom a magabiztosat, és közben lehet, hogy fogalmam nincs arról, hogy néhány szinten lejjebb mi hogy zajlik, és ki vagyok szolgáltatva az ott dolgozó vezetőknek, középvezetőknek, hogy amit ők mondanak, abban én úgy meg kell, hogy bízzak, de igazából fogalmam nincs, mert nem kompetenciám, mert nem szakterületem, mert nem értek hozzá, nem vagyok vagy ott. a főnök. Igen, és én ugye vagy a más főnök. szinten vagyok, és ezzel azért eléggé sokszor találkoztam, és ez abszolút ott van. Azt hiszem, hogy ez nem érthetetlen, meg talán én együtt tudok érezni ezekkel a vezetőkkel, hogy volt olyan időszak az ő vezetői létüknek, akár évtizedekig, vagy legalábbis több mint 10 évig sokuknál, amikor nem kellett otthoni és irodai munkavégzés jellegű helyen vezetni, nem kellett ilyen munkavégzést vezetni, hanem irodait kellett vezetni. És mindenki ott hagyta az irodában. Ez nem most volt, de... Az irodát hagyta ott a vezető azzal a tudattal, hogy ők dolgoznak. És jöttek el konferenciára, megvitorlázni, meg kérdőjel, tehát még egyszer, hogy az én szerepem a gonosz manó is, jó? Tehát, hogy azért kérdezek így. Nem, tehát, hogy én megértem azt, akinek ez a néhány év alatt így hirtelen szárba szökkent új lehetőség, hogy otthonról is egy csomó mindent el tud végezni a munkavállaló igazából. Ez még a komfortzónán kívüli. Én szerintem az nem túl jó, hogyha ez ott is marad, tehát ezt valahogy össze kell békíteni, és talán az segíthet nekik, hogyha tudják, hogy
azt nem várja senki, hogy ugyanúgy kontrollálja, és ugyanúgy vezesse azt a csapatot, mint hogyha az irodában lenne. Tehát, hogy itt más eszközök kellenek, és mondtad az adatot. Az tény, hogy egyfelől az, hogy most már digitalizáltan zajlik a munkaélet és egy csomó kommunikáció, az egy csomó új adat. Tehát új adat, ha kapok egy új e-mailt, új adat, ha kapok egy új chatüzenetet, új adat, ha kapok egy új videóüzenetet, és egy csomó minden. Csak a kommunikációból, tehát még nem a mérésekről beszélünk, már új adat. Másfelől viszont ezek az digitális eszközök között van olyan is, ami képes arra, hogy mondjuk ne oda-vissza levélváltásból kelljen dolgozni, hanem legyen egy feladatlista, amit mindenki lát. Azt is látja, hogyha valaki elkészült az ő rész feladatával a csapatból, és ő tovább tudja vinni azt a feladatot. És tulajdonképpen a vezetőnek nem a mikromanagementet kell tudni hozni, meg azt, hogy a szemedbe néz ott az irodában, és a következő feladatot úgy osztja ki, hogy látja a szemedben, hogy érted vagy nem, hanem ezt át lehet terelni egy online csatornára, sőt, akár lehet automatizálni is, hogyha bizonyos feladatok időnként ismétlődnek, más feladatok akkor indulnak, ha valaki befejezte az előzőt. Ezek a kis triggerek, ezt magyarul talán úgy tudnám mondani, hogy ezek a kis jelzések, amik szólnak a munkavállalónak, hogy hello, most már tudsz dolgozni ezzel, amivel eddig nem tudtál, mert nem jött el az ideje. Ezek segítenek is annak a főnöknek, akinek ezt nem kell minden egyes esetben a szemedben nézve szóban elmondani. És addig nem áll az élet, amíg nem mondja el, nem igaz? Fú, nekem, ahogy hallgattalak, itt meg egyetlen egy szó így villogott a fejemben, a bizalom, hogy megbízom-e a munkavállalókban, hogy ő azt időben megkapja, azt az információt időben elvégzi a feladatát. Tehát abszolút ez a bizalom villogott itt, és amit te mondtál, ott meg a kontroll és a önmagamban. Hát mert ugye a kettő, tehát hogy az, hogy elhiszem, meg az, hogy tudom kontrollálni, és hogy mit kontrollálok és elhiszem. Tehát beülök az autóba, és tudom, hogy van egy egyértelmű műszerfalam, amin a piros színű jelzések, azok általában az álmos könyv szerint az azonnali megállásra késztetnek. Még a sárga jelzések, azok ilyen opcionális megállás. Ugye értitek, amire próbálok gondolni? Tehát most nem arról van szó, hogy mit tudom én, a check engine lámpa azért sárga, mert még eldöntheted jobb esetben, hogy mész-e tovább. Vagy pirossá válik, és akkor azt nem akarod felülírni. Tehát mik azok a jelzések? De a jelzések honnan jönnek? Hát emberek esetében nekem az adat, vagy az eredmény és a kommunikáció. Tehát a kommunikáció az nekem egy nagyon fontos téma ebben a közegben. Nem tudom, ti hogy gondoljátok most arra, amire te próbáltál rá. Szerintem a kommunikációban van egy egyensúlytalanság most az életünkben, nem mindenkinél, de hogy még érzem ezt, hogy a magánéletben jóval előbb elkezdtünk használni a kommunikációra digitális eszközöket, leginkább telefont. És azon belül is most már jó ideje leginkább okostelefont, ugye? Ki emlékszik, hányban jött ki az első iPhone? 2009 környékére emlékszem, de ez... Akkor is már volt, csak 2-esnek hívták, 2 évvel korábban. A lényeg az, hogy nagyon régóta. Na most ehhez képest a munkahelyen jóval később indultak be az online kommunikáció eszközei az e-mailen kívül, és ezért azt gondolom, hogy talán érthető is, hogy van egy pici egyensúlytalanság, sokkal rutinosabbak vagyunk már a magánéletbeli kommunikációban. Vagy nem. És azt szeretném kérdezni most talán elsősorban tőled, Anna, hogy a magánéletben is videócsetek, online szavazások, közösségi oldalakon a vélemény megosztás, aminek talán inkább véleménycserének kéne lenni. Tehát, hogy tényleg nagyon sok részét a magánéletünknek most már digitális csatornákon éljük meg. Reméljük nem ki. És hogy most már van azért erre, úgy érzem, egy jó 10-15 év tapasztalatunk, hogy ez hogyan csapódik le az egészségünk szempontjából, a mentális egészségünk szempontjából leginkább. Aha, oké. Elég sok mindent eszembe jutott az, amit most mondtál. Az egyik az, hogy abszolút rá tudunk függni ezekre az online felületekre, meg digitális eszközökre. Itt mindig a mérték és a felhasználás oka-szándék, a módszere, kerete az, ami itt eldönthető, hogy ez most egy egészséges felhasználás, vagy már egy túlhasználás, és már ráfügtem, és mondjuk nem jövök ki a szobából, mert mindent online csinálok, és azt tudom, hogy milyen illata van a levegőnek, tehát hogy azért itt eléggé szélsőséges
szintekig el tud ez menni. Itt nekem mindig ez a mérték az, ami egy kérdés, hogy azt az illető jól tudja használni, mert abszolút rá lehet erre is függni, és ez is egy viselkedés, és azt is, tehát az olyan, mint az étkezés, azt is van, aki éhezteti magát, van, aki túleszik, de enni kell, tehát azért étel nélkül néhány napig kibírjuk, valaki tovább, valaki kevésbé, de hogy azért enni kell, és ott is jó, hogyha megtartjuk ezt az optimális balanszt, és ezeknek a digitális megoldásoknak a felhasználásánál is én ezt látom. A másik meg nyilván, hogyha egy munkafolyamatról van szó, hát ott megint csak a kontroll az, ami be tud kúszni, és meg tudja mérgezni, meg tudja nehezíteni ezt a könnyed, amúgy egyébként hatékony és az életet könnyedebbé tevő rendszert, mint az online, mert hogy én is nagyon sokszor online dolgozom, és nekem ez tök kényelmes, hogy felcsapom a laptopot, és bárhol vagyok, az ügyfelemmel tudok online dolgozni, és ő is bárhol van, tudunk online dolgozni. És van, amit kivált az online, nyilván van, amit nem, és van, amihez kell az élő kontakt, meg vannak olyan folyamatok, ahol fontos, hogy az emberek úgy érezzék egymást, és ott az energia úgy több szinten áramoljon, de most válaszoltam a kérdésedre? Fölvetettél egy újabbat szerintem, mert hogy itt azért oké. így föltenném azt a kérdést is, hogy ennyi kontroll mellett, hogy lehet az, hogy bejött egy újabb szó, hogy mobbing, meg narcisztikus vezetés, meg kiégés. Tehát ezt egy picit segítetek nekem körbelőni, hogy kinek mi a tapasztalata, mert nekem rossz tapasztalataim vannak, és még mielőtt idézőjelben ezt így kifejteném, kíváncsi vagyok, hogy ti mivel találkoztatok. Tehát kontroll volt, távoli munkavégzés volt, ami megkönnyíti az életet, és ennek ellenére ott van az, hogy az emberek, a munkatársaink boldogtalanok. Ez mitől lehet? Most lehet, hogy egy ilyen ravasz kérdést tettem föl, de hogy szándékos volt, ez is úgy szoktam, de hát... Köszönjük szépen! Amíg Anna levegőt vesz, szerintem sok rossz tapasztalat mellett alapvetően azt erősíti fel ez a még több, még gyakoribb és még több csatornás digitális kommunikáció, ami alapvetően megvolt a szervezetben. Tehát ami korábban is jellemző volt, ha korábban a bizalom volt a jellemző, akkor ez a szervezet valószínű, ami most átváltott hibrid munkavégzésre, vagy akár full online munkavégzésre, szárnyakat kap. Ugyanis a digitális térben sokkal gyorsabban tud terjedni az információ, sokkal kevesebb erőbefektetéssel lehet végigvinni folyamatokat. Ha megvolt a bizalom, akkor erre ráülve, vagy ráültetve ezt az új eszköztárat, hihetetlen dolgok jöhetnek ki a csapatból. Mindamellett, hogy azzal tökre egyetértek, amit Anna mondtál az előbb, hogy nincs olyan csapat, akinek időnként ne kéne egymást megszagolni. Most akkor így mondom. Igen, mert hogy emberek vagyunk, nem gépek, és egyszerűen így működünk, és van, aki nagyon el tud gépiesedni, és úgy van összerakva egyszerűen szerkezetileg, hogy ő ezt bírja, vagy jobban bírja, mint mondjuk egy másik típusú ember, de még annak a gépies embernek is szüksége van az emberi érzésekre, érintésre, kommunikációra, élő szóra, hogy érzem az illetet, látom a szemét, érzem őt a levegőben, tehát ezek nagyon fontos emberi dolgok, és főleg itt a tech világban azért tényleg be tudnak szorulni, főleg a fejlesztők, meg az ilyen gépekkel dolgozó emberek a négy fal közé, a gépek közé, és nagyon el tudnak feledkezni az emberi mi voltukról, és itt ugye a mentális megbetegedések, meg fizikai megbetegedések, érzelmi kiüresedés, tehát itt nagyon sok mindent tud ez okozni, és vissza is adom azt ezzel. Akkor Zolinak adjuk vissza, ha már Hát visszaadtátok, de még továbbra is áll a kérdés. Tehát, hogy a narcisztikus vezetők és a digitalizáció milyen korrelációban vannak, hogyha egy ilyen finom, cizellált kérdést szeretnék direktben föltenni, hogy mondjátok már meg, hogy egy narcisztikus vezető az segíti, vagy negatív irányba befolyásolja a csapat teljesítményt és a digitalizációt. Mit gondoltok? Hát kicsit akkor visszaveszem a szót. Tehát egy vezető azért valamennyire, hát azért egy picit szokott narcisztikus lenni. Általában egy vezetői karakternek ez azért ugye a sajátossága. Nem mindegy, hogy az a narcizmus az egy ilyen éppen, hogy egy picit, vagy egy baromira kóros. És ami már egy baromira kóros, egy nagyon mérgező, egy leuraló, egy nagyon negatív légkört teremtő, ott nem feltétlen támogatja a munkát. Lehet, hogy eredményes lesz a munka, mert kipréseli, vagy kitri
triggereli a munkavállalóból, hogy csinálja, és ott van fölötte, és kontrollálja, és nézi, és úgy hat rá, és úgy kérdez, és megvannak itt az eszközök, a manipulációs eszközök, amit egy ilyen személy tud alkalmazni, hogy elérje, amit akar, és ezt úgy ki tudja triggerelni, váltani a... De ez jó? Tehát a cég szempontjából akkor ezt most üdvözítjük? Attól függ, hogy mi a cég szempontja. Én, mint ember azt mondom, hogy Profit. nem. Ez nagyon egyszerűen mondom, profit, és nem de számítanak. a cégnek ugye az sok esetben nem a munkavállaló well-beingje fontos, hanem az, hogy megvan-e a havi X, ha megvan ez, meg a projekt, nem tudom, újabb együttműködés, és a cég szempontjából ez tök oké. El van még ez a munka, tök jó, rövidebb idő alatt, még eredményesebb, hát neki ez tök jó, ha így nézzük, de ez megint egy nagyon gépies működés, viszont még én visszakanyarodnék oda, hogy emberek végzik ezt a munkát, és mi van az emberekkel. Kiég, eldobom, jön a következő, vagy hogy is van ez? Meg rövid távon, hosszú távon gondolkodunk. Ugye a mesterséges intelligencia ezért lesz egy picit kérdés, mert hogy erre a válasz, ha most teljesen elfogadom azt, amit mondtál, akkor azt mondtad, hogy igaza van a narcisztikus vezetőnek, a potméter. Az egy kérdés, hogy mennyire égeti ki alatta az embereket, de ha és amennyiben igaz ez a mondat, akkor majd van helyette másik, és már nem is kell ember, mert beépítem a ChatGPT-t 4.0-ban vagy 135.7-ben, tök mindegy, és megoldja a feladatot. Értitek az anomáliát, és ezt próbálom meg egy picit körbekérdezni ezzel a kérdésfeltétellel, hogy most beszélhetünk, tehát kutatás azt mondta, hogy mindegyik cég úgy adja el az ő álláshelyeit, hogy mentális egészségprogram. Ó, igen. Oké? Tehát ez ettől lesz vonzó egy munkahely. Én nem vagyok erről meggyőződve, szerintem a mentális egészségprogram lehet lufi. Tehát, hogyha konkrétan meg tudják mondani, hogy egy héten 3-szor jön a masszőr, és megmasszíroz, akkor persze, az egy válasz. De a mentális egészségprogramot ki fogjuk dolgozni, és majd meglátjuk, hogy nem tudom én ennél szerintem sokkal rosszabb a helyzet, Zoli. Tehát a legtöbb cégnél nem merik azért úgy kiírni ezt a honlapra sem, meg az állásajánlatba sem, hogyha nincs mögötte tartalom. Nem az a necces, hogy effektíve nincs mentális egészség gyakorlat, csak jelszavak. Szerintem az igazán ciki, amikor ez kompenzáció. Ugye nagyon vicces, hogy angolul a fizetést kompenzációnak hívjuk. Tehát, hogy amikor arról van szó, hogy olyan szinten kiégető munkakultúra van a cégben, hogy azt csak úgy lehet egy picit fenntarthatóbbá tenni, hogy mellette beindítjuk a masszört és a well-beinget, és a nem tudom, akkor én azt gondolom, hogy ott azt nem mentális egészségprogramnak kéne hívni, hanem valamiféle halálmegelőzésnek, vagy valami másnak. Mert nem az a célja a szervezetnek, hogy te egészséges legyél. Értitek a különbséget? Értelek, de most ott tartunk, hogy akkor én, mint narcisztikus vezető, azt mondom, hogy hát akkor figyelj, én nem fogok szívni semmilyen kollégával, meg a betanításával, meg elmegy, majd terhes lesz, nem lesz terhes, beteg lesz. Mit szeretne csinálni, beteg a gyerek, nem beteg a gyerek, akkor bevezettem a ChatGPT-t, mert megnézem a folyamatban azt, hogy milyen típusú válaszokra van szükségem a ChatGPT-től. De ez nem mindenkinek jobb? Már bocsánat. De jobb a narcisztikus vezetőnek, mert nem kell állandóan azon és ha rólad van szó, én tökre meg tudom... Te vagy a munkavállaló. Te viszed haza a 3 gyerek. Nem leszed, de mit fogsz csinálni? Munkavállaló sokkal fontosabb, hogy találjak egy olyan embert, aki vezetőként nem ilyen. Értelek, de szeretném tovább fejteni a kérdésemet. Ha én egy hegesztő vagyok, és kivált egy robot, és te boldog vagy, mint vezető, mert kiváltott egy robot, mi lesz az emberekkel, akik egyébként hegesztőként dolgoztak? Az ipar 4.0-ás képemet azt nem tudom, hogy megosztottam-e veletek, de elmondom nektek az én ipar 4.0-ás víziómat, amikor van egy kutya, egy ember, meg egy gyár, ami előtt van egy kerítés. És hogy mi mire van. Tehát az ember enni ad a kutyának. A kutya meg távol tartja az összes többi embert, hogy ne menjen be a gyárba. Ez az ipar 4.0. De mi van az emberekkel? Tehát én most azért szerettem volna ebben a digitalizációban, és azért örülök neki, hogy Anna is itt van velünk, aki a felső vezetők, joyfulness, és olyan mentális dolgokkal foglalkozik, ami miatt fordulnak hozzá. És hogy látjátok, mit láttok? Bocsánat, a kérdés, az, amire válaszoltál, egyetértek, de vizsgáljuk már meg más nézőpontból is. Akarunk ezzel foglalkozni?
Hát, kell, mert ez itt van, tehát ez nem a jövő, hanem a jelen része, és rengeteg munkahely ugye megszűnt ennek a csodálatos AI-nek köszönhetően, és egyébként ez egy olyan változás, amiben most vagyunk, ami elkerülhetetlen, tehát ezzel ugye együtt kell valahogy áramolni, és meg kell találni benne a helyünket, és nyilván valami fájdalmas, és valamit el kell engedni, és valamit újra kell kalibrálni, de én azt gondolom, hogy ezt valahogy érdemes megnézni a lehetőség oldalára, hogy ezt egyéni szinten ezt hogy lehet kimaxolni, és hát szervezeti szinten, cég szinten, és szerintem nem az feltétlen a legjobb megoldás, hogy kirakom az összes embert. Nyilván valahol ez megtehető, vagy ezt meg tudja egy vezetés tenni, mert ott olyan szinten kivált emberi munkaerőt, de van, ahol mondjuk, hogy tudják beépíteni a folyamatokba, hogy tudnak együttműködni az AI-jal a kollégák, hogy lehet őket képezni. Tehát én azért nagyon látok egy ilyet is, és persze lesz, ahol bizonyos folyamatokat le lehet neki delegálni, de azért hát én beszélgettem ezzel a ChatGPT-vel, és vegyes tapasztalataim vannak. Az első az nagyon pozitív volt, egy rendkívül támogató, de nem tolja túl, tehát inkább érzem szupporternek, de azért aránylag középen maradó balanszírozott kis szerkezet, választékosan fogalmaz, elég proaktív, viszont a tudását nem a legtisztább forrásokból meríti, és ezáltal bizonyos válaszok torzulhatnak, vagy egyszerűsödhetnek, vagy nem elég tudományosak, és ez azért félre tud vezetni. Szóval nyilván itt a fejlesztések majd nem tudom még, hogy merre fognak vezetni. Én jelenleg ezt látom, tehát látok benne lehetőséget is, veszélyt is, de elég sok kérdést felvet. Épp a hétvégén volt egy nálunk sokkal nagyobb influencer, iszonyatosan nagy követőtáborral, aki felvetette ezt a dolgot, hogy 4 darab szóból egy olyan levelet rittyentett neki a ChatGPT, amiben már az influencer is fölveti azt a kérdést, hogy ez etikus-e. Igen, így van. Ezzel hogy látjátok, vagy hogy gondolkoztok Elmondod erről? kicsit ezt a sztorit? Ugye 4 darab szót írt be, hogy meg akarom dicsérni. És erre írta a ominózus AI egy olyan választ, ami ilyen szuperlatívuszokig magasztalta Valami fel 4 bekezdéses. 4 valami bekezdésben levél, igen. azt, akinek szánta. De hogy ez mekkora csapda? Hát ez nem az én gondolatom arról az emberről, én csak meg akarom dicsérni. Hát számtalan vezetőtől hallottam, hogy én nem tudom, hogy kell, hogy dicsérjek. Most ehhez képest megy egy dicsérő levél 4 bekezdésben. Erről eszembe jut, hogy megígértük a hallgatóinknak, mármint akik a Digit Podcast olyan lelkes követői, hogy hallgatóvá váltak, és itt szeretném És is nekik megköszönni. Ezzel kellett volna kezdenem, hogy hát már több tucat ember hallgat minket, ami így az első pillanatra egy nagy szám legalábbis nekünk, és ez nagy öröm. Szóval, hogy ezeknek a hallgatóknak ígértük mi azt, hogy minden adásban egy magánéleti szálat is be fogunk hozni. És a mai adásra, így ahogy készültem, ugye mentális egészség, meg ez a rengeteg digitális eszköz hatása ugye a mentális egészségünkre, így egy kicsit tovább gondoltam ezt a kapcsolódást a természethez, kapcsolódást a lélekhez. Nekem ez az ima szót hozta elő, és arra lennék kíváncsi, mind a hármunk szerintem jó, hogyha megosztja a gondolatait, hogy vagyunk az imával. Mi az, ami ebben nekünk örömforrás lehet, hozzájárul-e a mentális egészségünkhöz, szoktunk-e imádkozni? Kezdem én szoktam imádkozni, és volt is több olyan mély ima élményem az évek során, ahol tényleg meg tudtam fogalmazni, ami bennem van, és jött rá válasz. Sőt, megvigasztalodtam, vagy feltöltöttem, megerősödtem ebben az imában. Azért nem tartok még ott, mint a szentek, hogy ez ilyen lépten-nyomon előfordulna, vagy napi szinten meg tudnám ezt valósítani. Bár hozzáteszem, van olyan szent, aki egy ilyen időszak után 40 évig nem olyan időszakot élt, hogy ezt meg tudta volna valósítani, tehát még ez sem általánosítható. De minden esetre nekem valahol ez nagyon-nagyon fontos része a mentális egészségemnek.
Hát igen, nekem amit mondasz, arról még a hála jut eszembe, ugye a hála gyakorlás az imában, azért ott meg szoktuk köszönni, hogy ezt kaptuk, azt kaptuk magamnak, az univerzumnak, a mindenkinek, meg a környezetnek, meg a sok mindenkinek, és ez a köszönetmondás meg hála, ez nagyon-nagyon fontos a lelki egészség megőrzése szempontjából, és abszolút az ima, vagy például egy meditáció, mondjuk az is az ima kategóriába sorolható akár, vagy egy jóga gyakorlás, ami valahogy ezt a spirituálissal való kapcsolódást tisztítja és erősíti, ez nagyon fontos. És azt úgy amúgy, ha gyakorolja, az igen tud egy ilyen lelki erősítő lenni, egy ilyen lelki ellenállást biztosítani, és egy ilyen tiszta vezetettséget, hogyha ez megvan. Mert sokszor a félelmeink be tudják színezni, el tudják maszatolni az irányt, és hogyha ez a szeretet alapú tiszta kapcsolódás ez úgy megvan, és ez erős bennünk, akkor azért nagyobb eséllyel leszünk mi is tartósan jól. Akkor ezt te is gyakorlod, vagy valamelyiket, amit Abszolút, ja, igen. Nekem van egy napi rutinom, nekem a reggeli kis meditáció, meg az esti meditáció az nagyon fontos. Egyébként, ha programozzuk az agyunkat, ha már programozás és emberéstek, akkor saját magunkat ezzel a reggeli-esti rutinnal tudjuk programozni a ébredés utáni 20-60 perc között, illetve a lefekvés előtti 1 óra szintén az, ami a legfogékonyabb az agyunk, amikor a legfogékonyabb az agyunk, és hogyha azt kicsit tudatosan használjuk, akkor az a minőségi változásokat tudunk elérni az életbe, és érdemes ekkor akár hálát gyakorolni, vagy jogát gyakorolni, vagy meditálni, vagy tényleg ezt a kapcsolatot is tisztítani ezzel az univerzálissal, és ezt nevezi valaki Istennek, vagy univerzumnak, vagy felsőbb erőnek, vagy valaminek. A lényeg az, hogy ezt a nálunk felettünk, tehát ez a valami, ami ott felettünk áll, tehát ez a kiadom a kontrollt a kezemből, fejlett hajtok, alázatosanyag, tehát hogy ezt is úgy gyakoroltatja velünk például egy ima, vagy egy ilyen kapcsolódás, erősítés, és ez nagyon-nagyon fontos az élet minden területén. És akkor a magánéletnél maradva, hát ott is nyilván, de ez meg ugye kihat a munkára. Úgyhogy igen, abszolút. És igen, válaszolva a kérdésedre, szoktam, igen. Nálam a meditáció és a jóga az, amit én ennek tudok be. Én maradtam a válasszal. Az első felét én azt szoktam mondani, hogy nagyon komolyan szoktam elkomolytalankodni dolgokat, ami nagyon komoly üzenetet tartalmaz, és remélem értitek ezt a paradoxont. Sose értjük. Napelemes zseblámpát. Tehát azt gondolom, hogy ez az én vagy mi ez a ChatGPT-m. Tehát az ima az a ChatGPT. Lekérdezek. Tehát az ő tudásbázisából kérdezek én le különböző információkat. Itt szeretném elmondani, mert külön köszönettel tartozom Balatonalmádi református egyházfelekezetnek a püspöke, lelkésze, de nekem tisztelendő úr, akivel hosszú történetünk van, de az a történet, ami nekünk elkezdődött, az bőven általános iskolás voltam. Most kezdem el megérteni, amit akkor mondott. És fontos, hogy akkor elmondta, fontos, hogy akkor nem értettem, és fontos, hogy most elkezdtem érteni. Úgyhogy ezért vagyok rendkívül hálás. A komolytalan részét szintén elmondanám, ha már ChatGPT, hogy mi a 42, ugye, Galaxis Utikolausosoknak, tehát hogy építsünk egy számítógépet, ami a végén megmondja, hogy 42, majd építsünk egy nagyobbat. Én egy picit ugyanígy vagyok vele, és egyszer megkérdeztem az én nagyon bölcs, 90 éves nagymamámat, hogy nagymama, mondd meg nekem kérlek, hogy vasárnaponként számodra ez miért fontos. Azt mondta, hogy lezárja a hetet. Aha. Tehát attól lesz kerek a hét, hogyha ezt akkor vasárnaponként fixen, mint fix idő, mert hogy egyébként mezőgazdaság, és nem feltétlenül van idő, de hogy a napi ima melletti keretezést azt a vasárnapi adta meg a 90 évesnek. Tekerjünk tovább, mégpedig vissza. Van egy fiók, amiben van egy szó, vagy talán 2 is. A mumusod. A kiégés. Igen.
kiégés, és akkor a stressz. Ez nagyon összekapcsolódik azzal, amit az előbb a fluktuációról mondtál, egy akár narcisztikus a vezető, akár nem, de valami oknál fogva baromi magas a fluktuáció. Nagyon fáradtak és nagyon kiégettek az emberek. És nekem az a kérdésem, hogy szerintetek ez összefüggésben van-e azzal, hogy ahogy az előbb beszéltük, a digitális eszközök használatával kicsit összemosódott a magánéletünk a munkával, legalábbis az időben egymásra csúszott, talán mondhatnánk így, hogy egyszerre élünk a nap 24 óra, ebből szerintem nagyon sok órát egyszerre éljük párhuzamosan a munkaéletünket a magánéletünkkel. Vajon ez hozzáad ehhez a fluktuációhoz, vagy tök más az oka? Hát azt gondolom, erre elkezdem én a választ, aztán majd körbekerítjük valahogy. A digitális eszközök használata azért fontos és érdekes, mert kaptunk egy olyan eszközt, amivel bármit tehetünk, és nem kaptunk hozzá használati utasítást. Igaz? Ja. Na már most akkor a következő kérdésem, hogy használati utasítás nélkül mindenki ugyanazt érti-e a digitális eszköz használaton? Mert ha nem, akkor ez is egy ilyen mit illik? Van-e digitális eszköz használati kódexem? Elvárhatom-e a gyerekemtől, hogy a vasárnapi ebédnél kikapcsolva tartsa a telefont, vagy tök ciki vagyok, ugye? Tehát, hogy melyik az igaz? Hogy szeretnék neki adni, ha már az imáról beszéltünk, egy erkölcsi valamiféle iránymutatást a társadalomról, a társadalomban való szerepről, helyről, működésről, viselkedésről, amit én is tanultam, ugye? Mert hogy nagyjából, és itt behozom a szervezetfejlesztés, mint szó, szervezetfejlesztés a cégeknél azért egy tervszerű program, hogy pont ezeket a típusú szocializációkat tudjuk megvalósítani. Ezek a kérdések merülnek föl a digitalizáció. Ettől stresszes. Amitől nem tudom, hogy viselkedjek, nem tudom, hogy mit kell csinálnom, ergo elkezdek feszülni, mert nem merem megkérdezni, mert ciki. Kommunikáció megint. Kommunikáció. És a kommunikációs modell az arról szól, hogy van egy adóm, meg van egy vevőm, és van egy visszacsatolásom, és azért kell a visszacsatolást pontosan tennem, mert elnyomja a zaj. Ez azért fontos ez a kommunikációs modell, mert tavaly 5 cégnél mutattam meg, hogy ez létezik, és senki nem is ismerte. Miközben minden egyes egyetem első fél évében benne van a tananyagban. És akkor ez lehet, ami a fluktuációt növeli? Hogy ráfeszülök, nincs visszacsatolás, nem merek kérdezni, el se indul a kommunikáció erről a dologról, és szintén inkább elmegyek? HR-esek beszélgettek konferencián. Lehet, hogy pont azon, amin együtt voltunk, most nem merek mérget venni, de hogy ott beszélgettünk a HR-esekkel, hogy lehet 5 nap alatt egy tehetséget kiégetni. Vedd fel az embert, és nem mondd meg, hogy mit csináljon első nap. Második nap. Adj neki olyan feladatot, amit nem is tud, meg nem is élvez, de végre kell hajtania. Harmadik nap nincs kitől kérdeznie. Negyedik nap fogalma nincs, hogy hova kell mennie dolgozni. 5. nap várd a felmondását. Így vesznek föl embereket. Ha egy ilyen helyzetben nem érzem magam hasznosnak, akkor miért maradnék ott? Miért maradnánk ott? Hát nekem egyébként erről az jutott eszembe, hogy tehát annyira sokféleképpen lehet egy szituációt értelmezni, és kezelni, és benne lenni, de nyilván attól függ, hogy mi az elvárás. Tehát lehet, hogy valaki örült volna annak az egy hétnek, hogy jó, hát nincs sok dolgom, és úgyis hónap végén megkapom a fizetésem, és tök király, de nyilván ott van az a másik helyzet, hogy ugyanúgy hónap végéig ezt teljesítened kell, és van feladat, de nincs hozzá eszközöd, nincs hozzá információt, hogy közben te haladj a dolgoddal, és el tud azt időre végezni. Tehát ez nagyon sokféle lehet, viszont hát ez bárhogy is legyen, ez azért tud egy feszültséget generálni, és nagyon, hát ez sajnos, ez itt Magyarországon, lehet, hogy máshol is nem tudom, de itt magyar cégeknél rendkívül sokszor találkoztam ezzel, és a hozzám érkező ügyfelek is rengetegszer panaszkodnak erről, és hát itt a kiégés, a mobbing, és itt a nagyon durva dolgokra ne is beszélve, vagy majd beszélünk róla, nem tudom, de hogy itt nagyon durva dolgok szoktak azért történni, és hát van, ahol ez fontos, mert hogy látják, hogy ez egy tehetséges munkaerő, valahol meg, ja, hát csak egy a sok közül, majd jön a következő. Most nagyon jó ponton járunk, mert szerintem a digitalizációs
hát feladataink kapcsán ez egy nagyon jó vízválasztó, hogy a sikeres stratégiát viszi egy cégvezető, vagy a kudarcba fullasztó stratégiát viszi a cégvezető. Ugyanis egyre kevesebb ember végez egyre kreatívabb munkát a cégeinknél, ezt még a legnarcisztikusabb vezető is még ideig el szokott jutni, és hogy ez így van, az nagy részt az összes digitális eszköznek köszönhető, legutóbb például az AI-nak, és ennél fogva az, hogy én hogy bánok azzal az egyre kevesebb emberrel, annak egyre nagyobb súlya van. És ha valaki képes arra, hogy úgy digitalizál, hogy közben megváltoztatja, fölfejleszti az emberek kezelésének a módját, azzal a maroknyi vagy akár több száz emberrel egy multinacionális cégnél, akit vezetőnek hívnak, de lehet, hogy ez csak 3 ember, vagy 2, vagy nehogy Isten 1 darab KKV vezető, aki bánik ott az emberekkel. Ha azt, ahogy ők bánnak az emberekkel, az sikerül párhuzamosan fejleszteni azzal, ahogy a digitális eszközöket bevezetik, én azt gondolom, hogy látva a mai magyar piacot, ezek verhetetlen cégek lesznek. Nem lesznek sokan szerintem, én most még bizakodó lennék, hogy még többen is lehetnének, de jelenleg nem nagyon látok csak kevés példát, de akit ismerek, szerintem az verhetetlen cég lesz. Miért gondolod, hogy a cégvezetői aspektus fontosabb, mint a munkavállalói? A munkavállaló egyfelől alapból különbözik abban, hogy ahogy Anna is mondta, hogy ő mennyire szereti a mozgásteret, mennyire igényli azt, hogy neki ne legyen túl definiált és mikromenedzselt az élete. Van, aki bemegy és simán elkávézgat és megismeri azt a kollégát is, akivel soha nem lesz dolga, és egyáltalán nem zavarja, hogy csak jövő héten lesz gép és feladat. Van, aki pedig abszolút erre rá tud feszülni már a második napon, hogy oké, tegnap még nem volt, de ma hol van? Tehát, hogy ezt értem, de hogy ezen túlmenően is, abban is nagyon különböznek, hogy mennyire tudatosak, mennyire ismerik fel, hogy ők most éppen mibe csöppentek, vagy éppen azért, mert akkor kerültek oda, vagy mert így mostanra alakult ki egy új helyzet az adott cégnél, ahol már évek óta dolgoznak. Van, aki egyszerűen csak ösztönből reagál, mint munkavállaló, ösztönből elkezd berzenkedni, elkezd panaszkodni a kollégának, elkezd kevesebbet dolgozni, vagy bármi mást hát túlreagálni, vagy kompenzálni, vagy egyszerűen frusztrálódni. És valaki meg tökre látja, hogy most mi a probléma azzal, ami van, neki mi a probléma, esetleg a cég szempontjából az miért probléma, és elkezd visszajelezni, és elmondja, leírja, nem tudom, megkérdezi, és várja a csodát, és ha nincs csoda, akkor meg egy idő után tök tudatosan konstatálja, hogy ez neki már nem éri meg, és lelép. De nem tudom, hogy mik az arányok, erre nem láttam kutatást, de ez a munkavállalói oldal, viszont ha a vezető mind a 2, 3, 4 féle, most csak ezt a kategorizást nézzük, már is 4 féle emberről beszéltünk, ezekkel tud bánni, jobban tud bánni, mint tegnap, és egyre jobban tud bánni, akkor ezek az emberek ott fognak maradni, és jó esetben, hogyha jól értenek ahhoz, amit csinálnak, akkor termelni fognak neki. Míg minden más emberre, aki nem bánik jól, az nem fog ott maradni, és nem fog neki termelni. És mivel egyre fontosabbak az a kevés ember, aki van a gépek mellett, ezért egyszerűen minden egyes emberrel versenyhátrányba kerül, hogyha elveszti. A jó emberekről beszélek. Tökéletesen egyetértek veled, hogy ez a jövő. Egyetértek azzal, hogy kevés emberrel lehet nagyon produktívan, gépi segítségekkel együtt dolgozni, és hogyha megnézitek az Amazonnak, meg az összes többi nagy cégnek a példáját, több mint 15 éve vannak együtt a vezetők. Társas vállalkozás. Tehát nem arról szól a dolog, hogy én, mint one man show, kitalálom. Tehát korlátolt, felelősségű társaság. Csapatjáték, és a csapatjátékban együttműködéssel többet lehet elérni. És az is érdekes, hogy versengenek. Versenyeztetik az embereiket, futtatják fölösleges körökre. Én azt szeretném megkérdezni, nem tudom, hogy ki melyikünk a Forma 1 rajongó, én nézem. Biztosan tudom, hogy a nézés az néha átvált mentális egészségprogramra, de hogy biztosan nézem, és azt látom, hogy ha nem hagyják egymást előzni, akkor voltak éppen egy vesztes helyzet, időveszteséget szenvednek el. És hogy ezzel
Hogy látjátok, hogy értetek egyet ezzel, hogy futtatjuk az embereket? Stresszről beszéltünk, azért merek ilyen kérdéseket föltenni. Ó, ez nálam érzékeny téma, tehát én nagyon emberközpontú vagyok, hogyha hozzám bárki bármilyen biznisz kérdéssel jön, akkor én ott is az embert nézem, hogy van a viselkedés, az érzés, a kommunikáció, a hitelesség, mi motiválja, mi a mögöttes szándék, mi a cél, és így az emberi értékek, tehát én így ezt nézem mindenhol. És hogyha az rendben van, akkor olyan nagy gáz nem lehet. Akkor nem lesz kivéreztetés, nem lesz kiégettetés, tehát akkor valahogy értelmes és fenntartható lesz a keret, és nagyon sokféleképpen nagyon sokféleképpen lehet vezetni egy céget, meg emberek közösségét, és azt hiszem 5 féle vezető típust szoktak felsorolni, és abból egy az, ami ugye egy elég egészséges. De az összes többit működtetik és használják, és én hál' Istennek saját bőrömön is tapasztaltam elég durva dolgokat, de azért elég jó pozitív példákat is kaptam, és nekem az egy nagyon erős mintát írt belém, hogy basszus, így kell egy céget vezetni, így kell embereket tanítani, vezetni, így kell tudást átadni, delegálni, és annyira furcsa volt, amikor nem ilyennel találkoztam, vagy hallottam az ügyfeleim sztoriait, és aztán velem is történt egy-két érdekes dolog, de hogy hál' Istennek én egy ilyen buborékban nőttem fel jelentősen, ahol nagyon pozitív értékek alapján működtettek rendszereket, és nekem ez annyira fura, amikor valami nem így működik, és én ezt nézem, ezt keresem, ezt látom, hogy lehet azt jobbá tenni, tisztítani, hogyha valami elkorcsosult, vagy nem tehát ilyen embertelenedett már, ahol így használják az embereket, mint a tárgyat, mint egy futószalagon jönne a következő, tehát nekem ez mindig annyira furcsa. Az jutott eszembe, hogy ahogy kezdtük a beszélgetést, ugye az öröm meg a mentális egészség, hogy most megfogalmaztam magamnak, hogy digitalizációval lehet értéket teremteni. Úgy lehet, de nem biztos, hogy sikerül, mert hogy az értéket teremteni akkor fogunk vele, hogyha egyébként vannak értékeink, amit újra akarunk termelni vele. Tehát én is úgy gondolom, ahogy Anna, hogy valahol ott kezdődik a mentális egészségre nem ártalmas munkahely, ahol az értékek azok jó helyen vannak. Igen. A cég vezetésében is, a legfelsőbb szinteken is. Hajjaj, hát még ott a leginkább. Még van itt egy téma, amit megkapirgálnék, és ez valahol határeset a munka-magánélet mesdjéjén. Ezek a wearables, vagy trackers, ahogy az angol mondja, és akkor gondolkoztam gyorsan, hogy magyarítanám. És van több ilyen beszélgetésem is szakmában, hogy magyarítsunk. A Bak Józsival például most kifejezetten ráúsztunk erre, meg a Gazdag Ferivel. Na, itt úgy magyarítanám nagyjából, hogy ilyen hordozható eszközök, viselhető mérőeszközök, és hát ezek számomra alapvetően pozitív töltető dolgok, tehát hogy adnak visszajelzést, hogy még nem elég egészségesen csinálod, vagy adnak pozitív visszajelzést, hogy nagyon szuper egészséges napod volt, ma mozogtál, nem tudom. Ugyanakkor azt is látom, hogy sok esetben a cégek, akik ezeket az okosórát, meg lépésszámlálót, meg nem tudom, applikációkat így kínálják, ezek látszólag ezt a te egészségedet teszik ki, úgymond cégérnek, de valójában utána a mérések alapján, az adatok alapján elkezdenek rád úszni mindenféle reklám üzenetekkel, meg mindenféle hát ilyen plusz értesítésekkel, hogy most még ezt vedd meg még azt kezd el, meg nem tudom. Tehát, hogy gyakorlatilag marketing eszközként adják rád, miközben te lépre mentél, azt hitted, hogy a saját egészségedet szolgálja, és itt eszembe jut az a kedvenc új szavam, amit az idén találtam ki, hogy ez egyfajta apokalipszis, amiben élünk. Tehát, hogy tényleg mindenre van egy applikáció, de hogy ez már mintha a vég lenne. És akkor itt eszembe jut a Ponyvaregénynek az a híres kérdése, hogy akkor most örülünk, Vincent? Hát örülhetünk egy oldalon, de ez meg megint csak a balansz, hogy most milyen céllal, milyen motivációból használom azt az embert, vagy eszközt, vagy bármit, de itt ugye az eszközökről volt szó. Hát örülünk, Vincent. Részben örülünk, mert nagyon meg tudják könnyíteni az ember életét. Abban, hogy kevesebb munkavégzéssel legyen boldogabb. A kérdés, hogy tudjuk-e ezt kezelni. Tehát azt látom, hogy
az örömöt nem merjük megélni. Mert hogy vagy ilyen társul mellé egyfajta várakozás, amiben miért nem érezhetem jól magam. Ezt lefordítom. Kubában voltam, ott mindenre azt mondták, hogy mañana, ami szakszerű fordításban annyit tesz, hogy holnap. És nagyjából ezzel a lendülettel is intézték. Nem akarok olyan szervet mondani, ahol ma is így megy, meg 30 nap, de ettől függetlenül, hogy egy gép dolgozik, és én azt élvezhessem, azt szerintem igen komoly tréninget fog igényelni munkavállalói és vezetői egészség, tudatosság oldalon. Hogy be tudjam fogadni, és el tudjam fogadni, hogy nem kell valamit csinálnom. Értitek ezt a gondolatot? Ez nagyon fontos, ez nagyon jó. Tehát attól még, hogy nekem kiírja, hogy ülnöm kell, vagy állnom kell, ugye? Ezt mondtad okos óra. Okos óra az óránként nekem bejelzi azt, hogy nekem most föl kell állnom. De nem akarok. Tehát én döntöm el, hogy mit szeretnék csinálni. Emlékeztek még a beszélgetés elején a műszerfalas példámra? Sárga meg a piros. Ő nem mondja, hogy ez sárga vagy piros. Ő azt mondja, hogy valamit csinálj meg. És nekem ez a problémám. Hogy honnan tudjam, hogy ez egy vakriasztás, egy lehetőség, vagy pedig egy javaslat. Vagy egy kötelező, mert különben nagy baj lesz. Köszönöm, hogy te mondtad. Hát igen, tehát itt amikor ráfüggünk valamire, amikor nem tudjuk jól meghúzni a határainkat, amikor nem tudunk jó értékrendet felállítani, nem tudunk jó keretben működni, az ide is visszavezethető, hogy egyszerűen nem vagyunk boldogok a saját bőrünkben, anélkül, hogy nem teljesítünk, vagy nem kapjuk azt a jutalmat, azt a feedbacket, akár a munkahelyen, akár a social médián keresztül, a bárkitől, a párkapcsolatunkban, tehát hogyha nincs meg az a megfelelő mennyiségű feedback, hogy én jól vagyok, én elég jó vagyok, én értékes vagyok, hasznos vagyok, meg jól teljesítettem, akkor úgy önmagunkban, magunktól nem feltétlenül érezzük magunkat jól a bőrünkben, és itt hogyha kevesebb feladatot kell elvégezni, illetve csökken a munka mennyisége, és lehet, hogy nekem eddig az volt az értékem, hogy hát én 150%-on teljesítettem, most meg 80-on kell. Hát hogy leszek én ettől értékes? Tehát itt az önszeretet, meg az önértékelés, az önbecsülés újrakódolása, az főleg egy multikörnyezetben, meg ahol ilyen nagyon versenyistállós a helyzet, ahol így kipréselik már az eredményt a munkavállalóban, ott ez egy kemény kérdés, és hát krízis is lesz, én azt gondolom, sokak életében, mert a munkafüggés az eddig menő volt, meg eddig lehet, hogy jutalmaztak, most meg lehet, hogy megnézheted, hogy mi van mögötte, mit álltunk. Ez nagyon jó, hogy mondod ezt a krízis szót, mert ezt érdemes szerintem a fejünkbe vésni. Azt hiszem, hogy a krízisben az a legjobb, hogy az egy fejlődésnek lehet a csírája. Abszolút. Lehet, tehát abszolút nem garantált, hogy utána jobban jövünk ki, mint ahogy előtte bementünk, de lehet, hogy jobban jövünk ki. Hát maga a szó is ezt jelenti amúgy, a krízis. És most eszembe jutott egy tipikus ilyen AI-jal digitalizálható dolog, hogy az ügyfélszolgálatokra beérkezik, nem tudom, egy hónapban mondjuk 1 millió megkeresés telefonon, e-mailen, chaten, nem tudom, és hogy abból vajon hány megkeresést, de valószínűleg több százezret át lehet dobni már ma is egy jól konfigurált chatbotnak, vagy akár beszélő asszisztensnek. Mi történik? A nem jól konfigurálható, nem egyszerű megkeresések maradnak az emberre. Tehát napról napra, vagy hétről hétre egyre bonyolultabb lesz az a néhány telefon, amit én egy nap alatt elintézek, vagy az a néhány levél, ami végül eljut hozzá, mint ügyfélszolgálatoshoz. És egyfelől azt látom, hogy az elmenő embereket, legjobb esetben az elmenő kollégáimat nem pótolja a cég, rosszabb esetben akár lépcsőzetesen egy kicsit le is csökkentették már azt a területet, ahol én ügyfélszolgálatos vagyok, és egyébként stresszesebb, bonyolultabb feladatokkal telik a nap, mint korábban. Ez egy krízis helyzet szerintem, és azt gondolom, hogy erre jó választ találni, az azért nem csak a munkavállaló felelőssége, az egy közös felelősség az ő főnökeivel. És hadd adjak akkor egy tippet, így a záráshoz közelítve. Van egy nagyon jó könyv, a Charles Duhigg nevű fickó írta, az a neve, hogy címe, hogy Power of Habits, magyarul talán a
szokás hatalmának fordították, ebben nem vagyok biztos, mert általában angolul olvasom az angolul írt könyveket. És ugye arra irányítja rá Charles Duhigg a figyelmet, hogy gyakori, amit te is mondtál, Zoli, hogy nem tudjuk megélni az örömet, mert annyiféle változásban vagyunk éppen benne, vagy annyiféle újdonság, meg ilyen krízis forrás van az életünkben, és egyikre se tudtunk még igazán választ találni. És miközben lehet, hogy éppen most találunk választ a napokban, vagy a hetekben sikerül egy krízisünkre, vagy egy változásunkra, rögtön ott van, tornyosul mellette az a nem tudom hány másik, amitől nem érezzük azt, hogy most örülünk, Vincent. Duhigg azt mondja, hogy válasszunk ki egyet egy adott időszakra, hogyha ez egy egyszerűbb napi szintű dolog, akkor ez mondjuk egy 3 hetes időszak lehet, vagy 4 hetes, hogyha ez egy bonyolultabb, ritkábban elővehető dolog, akkor akár hónapokat fog igénybe venni, de abban az időszakban azt az egy témát változtassuk meg az életünkben, mondjuk ha addig nem mozogtunk semmit egy nap, akkor minden nap tornázunk, ez egy nagyon egyszerű példa. Hogyha eddig hozzászoktunk ahhoz, hogy minden bonyolult ügyet megoldottunk, akkor most ahhoz fogunk hozzászokni, hogy minden nap megoldunk egyet, és annak örülünk. Ez egy lehetséges új szokásunk. Szerintem értitek, hova akarok kilukadni. A 3 hét vagy a néhány hónap után azt az egy dolgot, a szokássá tudtuk kialakítani, az már készségszinten megy, nem igényel energiát, és az már a részünké vált. És azt mondja Charles Duhigg, hogy az nem igényel plusz energiát, tehát az energiánk megmarad, sőt, jobb esetben még meg is nő ezáltal az összes többi területre nézve. És hogyha ezt még ráadásul valahogy vezetjük is magunknak, legalább fejben, de akár papíron, hogy az elmúlt időszakban ezt 3 hét alatt, ezt 3 hónap alatt, ezt nem tudom, nő a lista. És az egy óriási érzés, hogy ez már mind kialakítottam magamban. Na és amikor néhány ilyen után már ott van az 5-6 elemű lista, azt mondja, hogy onnantól már a depresszió esélye szinte 0. Hát, hogyha saját magunkkal rendben vagyunk, akkor kevésbé vagyunk kibillenthetőek, tehát a belső ellenálló képességünket, rezilienciánkat és az önszeretetünket kell erősíteni. És akkor történhet kívül bármi, meg láthatom én a nem tudom mit, meg jöhet az ilyen-olyan elvárás, lesz egy olyan védelmi rendszerem, ami engem megvéd ezekkel szemben, és belül én attól még jól fogom magam érezni. Lehet, hogy kicsit megbillent, vagy meghullámoztat, és kicsit így lejjebb megyek, de ha jó vagyok, akkor azért hamar vissza tudok jönni belőle. És tényleg egy ilyen belső erőt tud, tehát szerintem az a kulcs, hogyha egy ilyen belső erőt tudunk kialakítani, és azt biztossá tenni. Ez azért nagyon jó, mert ez tökre összefügg azzal, amiről 20 perccel ezelőtt is beszéltünk a narcisztikus, vagy legalábbis nem túl emberbarát vezetőnél. Emlékeztek? Tehát ha egy egészséges értékrendű vezető csapatába bekerül egy ilyen ember, aki önmagával rendben van, és van egy belső erőforrása, egy egyensúlya, amiből nehéz őt kibillenteni, az hogy reagál? Örül neki. Végre itt egy ember, akire lehet bízni dolgokat, mert látszik, hogy rendben van. Ha egy narcisztikus vagy valamilyen szempontból problémákkal küszködő, nem operatív problémákkal, hanem lelki egyensúlytalanságokkal küszködő vezető csapatába bekerül egy ember, az örülni fog neki? Egy ilyen ember? Nem. Hát, illetve azért... Nem, mert idegesíti, hogy ő egyensúlyban van, én meg nem. Okay, aha. Ugye? Szóval ezért nagyon fontos, hogy a vezetők is dolgozzanak magukon szerintem. Köszönjük a figyelmet, ma ennyire mélyre ástunk. Sikeres vállalkozásokat kívánnak a műsort készítők. A moderátor Személyi László, a Future Now vezetőpartnere. És társa a krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője.